És vendégem a témában Robert C. Castell, izraeli biztonságpolitikai szakértő, akit most Skype-on kapcsolunk Jeruzsálemből. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok Jeruzsálemből! Azt láthatjuk, hogy időre-időre fellángolnak a feszültségek az egykor gazdag és a közel-kelet Svájcaként emlegetett Libanonban. De arra kérem, hogy röviden foglalja nekünk össze, hogy mi vezetett a mostani helyzetig. Ahhoz, hogy ezt a kérdést megválaszoljuk, föl kell tennünk két másik kérdést. Az első kérdés az, hogy mikor volt legutoljára Libanon egyfajta egyensúlyi ponton, ahonnan még lehetséges lett volna egy normális modus vivendit kialakítani, és kik voltak azok a játékosok, akiknek az érdekében állt, hogy ez az egyensúly megbomoljon, és a modus vivendi ne alakuljon ki. Tehát én úgy gondolom, hogy a legutolsó pont a történelemben, amikor Libanonnak még volt egy bizonyos esélye arra, hogy egy helyes úton induljon el a fejlődés útján, ez 1990-ben volt a libanoni polgárháborút lezáró Tájfi szerződés idején. Tehát ez volt az az időpont, amikor tulajdonképpen két lehetőség állt Libanon előtt, és sajnos Libanon a kevésbé jó lehetőséget választotta. A szerződés magába foglalta tulajdonképpen a stabilitásnak az elpusztítását, tehát a pusztulásnak a magjait. Ugyanis az összes harcoló felet, amik a libanoni háborúban küzdöttek egymás ellen, lefegyvereztek. Az egyetlen fél, akit nem fegyvereztek le, az a Hizbala volt. És ez a politika, a politikai erő, amit a katonai erőből sikerült nyerjen ez a szervezet, lehetővé tette, hogy egyre jobban növekedjen az ellenállás ürügye alatt. Ugyebár volt egy ürügy, a Mukawama arabul, az ellenállás, ellen kell állni Izraelnek, mindenféle hasonló dolgok, és ez lehetővé tette a szervezetnek azt, hogy a katonai erejéből politikai erőt kovácsoljon. És a Hizbala hosszú időn át egy folyamat révén megerősödött, és nagyon, nagyon, nagyon gondosan ügyelt arra, hogy fönntartson egy egyensúlyi pontot két helyzet között. Az egyik az, hogy a befolyása minél erősebb legyen Libanonban, ugyanakkor ne váljon Libanonná, tehát ne vállaljon felelősséget Libanonért. És ez az egyensúlyi pont, amit próbált megtalálni magának, mindig változott. És nekem úgy tűnik, hogy ez egyre nehezebben megy nekik. Tehát az a fél, amelyik megpróbálja a Libanonban a státuszkót kihasználni, az egyre nehezebben találja meg az egyensúlyi pontot, ahonnan tudja uralni a dolgokat. Miért pont a tavalyi óriási robbanás körüli vita okoz ekkora feszültséget most az országban? Milyenek az oka? Ennek az az oka, mert ez a robbanás tulajdonképpen egy szimptoma. Ez a példa, ez tulajdonképpen egy szimptomája a libanoni politikai rendszer és a libanoni egész társadalom tulajdonképpen diszfunkcionalitásának. Ugyebár megtörténhet egy ilyen robbanás, de már maga ahhoz, hogy egy robbanás megtörténjen, egy sor hanyagság kell legyen, egy korrupció kell legyen a háttérben, hogy ez a robbanás megtörténhessen. És akkor föltevődik a kérdés, hogy egy állam hogyan kezeli ezt a katasztrófát. És az állam nem kezelte ezt a katasztrófát, nem kezelték a katasztrófa sérültjeit, és nem kezelték a katasztrófának a kivizsgálását se. Tehát ez okozott egy iszonyatos politikai kárt tulajdonképpen a libanoni elitteknek. Itt látszott, hogy mennyire tönkretették az országot tulajdonképpen. Azt jól érezzük innen Európából nézve, hogy Libanon most gyakorlatilag a polgárháború szélén áll? Libanon mindig a polgárháború szélén állt. Libanonban volt már két polgárháború, az első 1860-ban, és a második pedig 1990-ben fejeződött be. És azóta is egy alacsony szintű polgárháború folyik egyfolytában, és a kérdés az, hogy ez mikor fog fölángolni. És talán az egyetlen dolog, amire számíthatunk, ami nem volt az előző polgárháborúkban, hogy az elkövetkező polgárháborúnak lesz egy erős osztályjellege is. Tehát azon kívül, hogy az identitáscsoportok harcolnak egymás ellen, a csoportokon belül a nép, a középosztály és az alacsonyabb osztályok és az elitek közötti konfliktus is ki fog éleződni. Tehát egy dupla polgárháborúra számíthatunk. A közel-kelet puskaporos hordójáról van szó, és mindjárt folytatjuk innen Robert C. Castell-el a szünet után. Ne menjenek messzire!
És mert folytatódik is a Globale Hír TV külpolitikai magazinja, Robert C. Kastel izraeli biztonságpolitikai szakértővel beszélgetek a libanoni helyzetről, és ott hagytuk abba, hogy az ország megint ismét újra a polgárháború szélén áll. Ugye mindeközben évtizedek óta nem volt a mostanihoz hasonló súlyos gazdasági helyzetre példa, ez is nagyon-nagyon súlyos társadalmi elégedetlenségekhez vezethet, amit egyébként könnyen kihasználhatnak a konfliktusban érdekelt csoportok. Mennyire súlyos az energiaválság Libanonban? Az energiaválság tulajdonképpen a gazdasági válságnak az egyik következménye. Abban a pillanatban, mikor az olajárak csökkentek, és ez a hatalmas mosógép, amit Libanonnak hívunk, és amelyik nem szennyes ruhát, hanem pénzt mosott, tulajdonképpen az egész Közel-Kelet ide járt a pénzt mosni. És mikor az olajárak lecsökkentek, és kezdődött ez a politikai instabilitás úgy Libanonban, mint Szíriában, akkor már kevésbé attraktív helynek számított pénzt mosni, és kevésbé attraktív turisztikai célpont volt Libanon. És ezzel megszűntek tulajdonképpen a bevételi forrásai. Az Egyesült Államok... Nincs ipara, nincs mezőgazdasága. Megszűntek a bevételi források. Világos. Az Egyesült Államok 67 millió dolláros segítséget ajánlott fel Libanonnak, és már Kína is kinézte magának egyébként az országot. A szomszédos Izrael hogy áll mindehhez? Izraelnek nincs semmilyen se területi követelése, semmilyen konfliktus a Libanonnal tulajdonképpen. A 2000-es kivonulás óta az ENSZ égisze alatt ugyebár ki lettek jelölve a határok, és azóta van egy határvita tulajdonképpen a tengeri határokkal kapcsolatban, de ez nem egy olyan dolog, amit ne lehetne megtárgyalni a normális diplomácia csatornáin keresztül. Az egyetlen probléma a két ország között a Hizballának a jelenléte Libanonban sok tízezer vagy sok százezer rakétával, amik potenciális fenyegetést jelentenek Izraelre nézve, és ennek a Libanon lakosaira is nagyon súlyos következményei lesznek, hogyha egy konfliktus alakul ki a két ország között. Hogy látja, ami jelenleg Libanonban zajlik, az mennyire intőjel a nyugat számára? Én azt hiszem, hogy Libanon egy olyan kis laboratórium. Az összes rossz ötletnek, amivel a nyugat most játszadozik, azt látjuk, hogy hogyan valósulnak ezek meg Libanonban. A migráció, a nemzetek felcserélése, identitáscsoportokkal, az energiaforrások megvonása a rendőrségtől, a nemzeti hadseregtől, nyitott határok, a nemzetbiztonság kiszervezése. Tehát ezek olyan dolgok, amikkel nyugati értelmiség nagyon szerette ezekkel a gondolatokkal játszadozni, és látjuk, hogy ezek hova vezetnek. És a legfontosabb gondolat itt az, hogy egy olyan ország, amelyik nem képes stabilizálni a lakosságát, van egy állandó migráció, annak a politikai rendszere nem képes stabilizálni a magát. Hogyha a nép állandóan változik, akkor az a politikai rendszer, ami a nép akaratán alapul, nem tudja stabilizálni magát. És ezt látjuk Libanonban. Libanonnak három ilyen nagy hulláma volt, három nagy migrációs hullám volt Libanonban, és mindegyik egy új konfliktusba taszította az országot. Egyébként számtalan hasonló konfliktus van a világban. Miért nagyon fontos ez a libanoni kérdés? Mit gondol? Libanon azért olyan fontos, mert először is nagyon közel van Európához. Van egy nagyon komoly történelmi kapcsolat, a keresztes háborúk és a későbbi francia meg brit beavatkozás miatt van egy komoly történelmi kapcsolat Libanonnal. Van egy nagyon, még mindig nagyon számottevő keresztény közösség Libanonban. Tehát talán ez az utolsó pontja a Közel-Keletnek, amelyik megmaradt, amelyik megtartotta ezt a szerves kapcsolatát Európával épp a keresztény kisebbségeken keresztül. És minden, ami Libanonban történik ma, az Európában történhet esetleg holnap. Tehát érdemes intő példaként figyelni az eseményeket. Robert C. Kastel, Jeruzsálemből. Köszönöm szépen, hogy a Globál rendelkezésére állt. Én köszönöm.